Sziasztok, itt vagyunk egy újabb felbővülés videóban. Ez azt hiszem a 8. rész. És hát akkor most tancizni fogunk. Azt a kis nénit most itt megöljük. És ez nem Spunky volt, mert kínállt már, akkor ez is nem Spunky volt, hogyha az is az volt. De szerintem ez nem az. Szóval, igen. Ez nem az. És elnézést kérek, mint hogy az előző videóban, mint hogy egy kicsit, egy nagyon picit így hangosabb beszéltem, nagyon nem tudom, de nagyon hangosan, szóval nagyon hangosnak hallatszott a bandikám miatt, lehetséges ez, vagy nem tudom, de ma úgy döntöttem, hogy át szeretnék menni az 500-as OP-hoz, meg szeretném mutatni nektek, aki még nem tudna, de szerintem az alap szerintem, hogy az OP-t tudjuk, és nem az alap, mert azért mindjárt jön a nyilvánulás, nem igen megyikám lelőtt. De miért lök le, akkor legalább végén, nem, jobban is jön. What? Nem értem, ezt valahogy nem értem. Na hát szóval akkor menjünk OP-hoz. Ez volt az őség, ilyen szarkal, nem tudom miért van. Nem sikerült, ugye? Bezarok ezen most van. Oké. És amit akartam, mindig hát egy nagy ugrás volt. Amíg azért még sem szeretek gyapolni. Jó, és szóval nekem is. Jaj, nem sikerült a sok. Valahogy lásd. Nem értem, ugye? Szóval az is a sokat. De miért akarod lőni, hogyha tudjuk kezdeni, nem adtam? Nem is tudom. Én is már hallottam olyat is, hogy én képre szerezek. Mert egy gyereket kicsaptam, és ugye vasba volt, én pedig láncban. Kicsaptam a gyereket, és hogy én képre szerezek azért, már én nem tudok PvP-zni. És hogy én képre szerezek. Ami valójában nem igaz. Mert nem kellett, mert akkor az auditében is látszom. És hiába mondjatok azt, hogy én kikapcsolnám, mert nem is nagyon érdekel, hogy mit mondanak, mert én tudom, hogy nem képre szerezek, és az látszom is szerintem, mert azért mégiscsak én tanítok akkor, és hát egyfolytában ütök, más nem fél. Meghalok, miért nem adtam meg az okot? Nem is értem. De miért laggol? Nem tudtam most felgyámpani, de oda felgyámpoltak, és itt van abban a hajóban az OP. Szóval hát igen, de most nem tudtam felmenni. Elnézést. És itt fel tudnak menni, mert van egy nagy ugrásom, de nem szeretném elpazarolni azt az egy finom nagy ugrást. Én magamtól hülye vagyok. Akkor nem gondolkoztam, elmenjek erőért. Nincs olyan nagyon erős, nem? Felfogott a kaktus. Aha, fölvált. Szóval hogy megyek. És megeszem magam módjára az oppémat. Hajön. Bár azért nem akarok, nem szoktam minden bekempelni helyekre, de és ha szeretnétek azt is megmutatnom, hogy kivették a 200-as opét, nem akilök, jó, itt tetszett. Ó, nem, egy is kilök. De azért nem vagyok is lássít, hát ez mekkora vagyok. Nem jött le. Na hát, nem fog oda menni. Le fog jönni.
Lé, azt irányítom. Lé, azt irányítom. Mi ez ilyen? Szóval, nem majd én. Persze. Nem látom, nem. Velem voltam. Mindjárt így fogok viszont, hogy meghaltam. Velem? Nem, de az a srác kinte volt, meghalok most. Ez mi volt? Ez mi volt? De miért így laggol? Szerintem sok életelen. És igen, hát másik szoromból is adtam az opikat. Mert hát minek? Minek nem annyi opi? Nem, mégis jobb, hogyha van bém. Ne bánts, Olivia. Ki lesz a pasimat? Menjünk már. Be életbe! Akkor meg szoktam menni. Na, hát sikerült egyet menni. És akkor még hatiket. Regeneráció. Mit mondjuk neki? Két zsárkit, aztán nekem írt akkor. De? Akkor nem tudom. Szerintem. Ha nekem írt, akkor meg lehet van. De látjátok, nem tudom én, akkor elnézést kérek, hogy ilyeneket csinál, de nem tudom miért van. Szóval most elnézést. Szóval... Ezt se értettem. Itt volt előttem, és lelőttem, de akkor nem tudta szítani, szóval utána sebződött. Ez miért van? Ez miért van? Valaki mondja meg. Laggos az egész. Laggos az egész szerver, vagy nem tudom. És igen, lehet, hogy lesz másik szerveren is videó, például LSC. Például, csak mondtam, hogy oszta! Szóval így. Nem rossz. Csak azért, hát elég komoly volt. Hát élet volna, hogy tényleg is oda leestem volna. Jaj, van, szóval viszont nem bántalak. Szóval viszont nem bántalak, ne lőtt le. Én meggondolok, te is azt. Igen, kifankám. Most lelők, nem. Miért nem lögöd le? Igen, biztos lelőttem volna. Vagy... Igen, hát már úgy volt. Mi van, kurva? Ne, most azt kívülem. És megölök. Hát mindegy. Na hát szóval szerintem ez a videó ennyi is lett volna. 5 like-nál jön a következő videó. Ne felejtsetek el feliratkozni. Sziasztok!